A Minecraftban már egyetlen célom van. 10 perc alatt meg kell találnom egy gyémántot. Csak van egy apró probléma. Minden blokk teljesen random tárgyakat dob. Őszintén szóval fogalmam sincs, hogy ez mennyire lesz könnyű vagy lehetetlen. Csak annyit nem mondtam el az előbb, hogy erre az egész összesen 10 percem lesz. Szóval, hogyha nem sikerül, akkor a következő videóban egy nagyon kínos skint kell használnom. De szerintem indulhat is ez a 10 perc, és ha nem találok gyémántot, hát akkor így jártam. A fa az Spider Spawn egget, ez mit ad? Oh, ez a dzsungelfát, jó, ez az dzsungelfa. Jó, dzsungelfa. Jó, ez a fajta fa mit ad? Ez ilyen lépcsőt ad, a fű. Jó, ez is sem, ugye a levél az ad ilyet. Ennek a levele mit ad? Ó, kaja, jó, ebből szedek akkor. Csak az a baj, hogy 10 percem van. Olyan, mi lehet az? Mi lehet a gyémánt? Te mit adsz? Ez a diét. Vagy ez mit ad amúgy? Ugye dzsungelfa mit ad? Ugye ez a fajta dzsungelfa. Ez ad... Ez nem tudom mi. Vagy valami, azt mondom, hogy ez valami új cucc. Jó, az inda ad. Még ilyen dzsungelfát. Ez ad ajtót. Jó. Ez a fajta dzsungelfa mit ad? Ez ad egy... valamilyen spawn egget. Ez mit ad? Jó, gyorsan csinálok szerintem egy crafting table-t, és abban gyorsan a cuccokat. És közben már lassan 2 perc el fog telni az időből. Jó. Ez ad jeget. A jég a fát. Ez a fa ad. Bambú trapdoor. Ez ad. Ilyen vex oxidált lépcső. És ez meg ad egy ilyen Revenger spawn egget. Jó. Legyen ez. Ez ad ilyen lemezt. Ott a sima dzsungelfa. Ez a plank változat. Ez is jelzette ezt, akkor jöjjön ez az ajtó. Az ajtó ad ajtót. Jó. Akkor jöjjön most ez. Ez ad egy megfigyelőt, a megfigyelő ad. Közben már 3. perc is eltelt. Ilyen fát. Fú, már 3 perc eltelt. Jó. Tábla. Tábla mutat. Ó, de jó. Jó, ezek közül már semmit nem tudok lehelyezni. Ez a levél adta ezt. Jó, a földet meg sem néztem. Ó, ilyet. Jó, gyerünk. Lépcső. És egy zsákot, jó. Jó, itt van sima kő. Mit adott? Ott szedott spawn egget. Jó, akkor ezt is. Jó, költözök gyorsan innen. Jó, crafting table, mit bacon adott. Jó, a bacon ad. Már közben mindjárt bent lépünk az 5. percbe. Egy trapdoort. A trapdoor ad ilyen követ, deep slate-et. Ennek ad kőkardot, hát de jó. Jó, költözzünk innen. Jó, bambusz mit ad?
Nyilat. Többi meg van boost adott. Jó kakaó, az mit adhat olyan? Mit adott? Üllő, jó. Jó, gyerünk. Már belépünk közben az 5. percbe, mindjárt. Jó, adott ilyen lépcsőt. De már kezdek amúgy éhezni. Adott rácsot. A rácsad. Egy vassákányt, alancsákányt. Jaj, nem lesz meg szerintem. Jó, ez ad ilyen kerítést. Megvan még a remény, csak nagyon gyorsnak kell lenni. Ender szem, vagy ilyen, hogy hívják ez? Az inda. Ad ilyen fát. Jó, ez ad. Mit ad ez? Mit adott? Mindegy. Jó. Akkor ez a fajta level mit ad? Ad ilyen sima trapdoort, trapdoort. Közben a 6. percben is belépünk. Jó, ez ad ilyet. És ütöm inkább az aranyomat, akkor gyorsabb. Mit adott? Azt nem ezt adta. Jó. Dinnye. Légy is dob már be az diát végre. És muzikdiszk. Jó, gyorsan, amik nem kellene, azokat elrakom innen. Gyorsan, gyorsan, gyorsan. Jó, utána ez. Ez mit ad? Ez mit ad? Mit adott? Egy ilyen fákját. Utána ez a fajta föld, ez mit dob? Ez is ilyet dob. Jó. De ez már egyszer végigmentünk, akkor minden föld ugyanannak számít. Jó, tudni. Jó, az már lehet, azt fogja dobni. Gyerünk. Oh, Enchanted Golden Apple dobott. Ha bezzeg erre mennénk. Közben már 7. percben bent vagyunk, kevesebb, mint 2 percem, kevesebb, mint 3 percem van. Úristen. Jó, újra egy dzsungelbe. És már megy le a nap is. Ebben miért érzem, hogy kínos skin lesz? Nem. Nem bukhatom el a kihívást. Nem fogom. Azért sem fogom elbukni a kihívást. Csak gyorsan már. Jó, dinnye, ez már előbb kiderült, mit ad. Igen, ez adta a muzsikdisket. És már nincsen... Jaj, be kell lennem ezt, mert éhes vagyok. Azért szerintem ritkán szoktunk Enchanted Golden Apple tenni, azért mert éhesek vagyunk. Ezt már előbb kiütöttem. Én kecskét adott. Kecske az nem, ez adta, hogy hívják ott a fákját, amiből nem jött semmi. Jó, Enchanted Golden Apple-t adjad. Jó, ne. Már 8,5 perc! Úristen, mi lesz itt? Te jó ég, nem! Nem, ilyen nincs, jó. Nyugi, le kell nyugodni. Gyerünk. Jaj, Creeper is jön, de nem kell ezt ide. Jó, a fű, az még az elején teszteltük. 9. percben és most lépünk be. Nem. 1 perc. Szinte már lehetetlen. Nem találok új blokkot, amit le tudnék tesztelni. Ne. Nem lehet. Jó, le kell nyugodni. Jó, ez, jó. Itt van ez. Mit dobott? Jó, ezt dobta. Jó. Nagyon gyorsnak kell lenni. Jó. Gyerünk. Nem! Nincs ilyen.
9:40 perc! 9 perc, 40 másodperc! Már 45! De jó ég! Hát ez nem lesz meg. Csak most, hogyha valamit nem csoda nem történik, ezt elbuktam. Ne! Ne! Nem. Gyerünk. Gyerünk, léci. 59 és lejárt az idő. Hát nézzük meg, akkor mi lesz a skinem. Te jó ég! Ez lesz a skinem, gyerekek. Ez lesz a skinem a következő videóban. Hú, de jó lesz. Hú, hogyha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel, mert ugye láthattátok, hogy ez volt a legelső videó a csatornának. És ugye nem sikerült, szóval ez lesz ez a skinem. De tényleg ez az első videó a csatornán, szóval remélem tetszett. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, sziasztok!